Szóval üdvözlök mindenkit ebbe a csodás YouTube tutoriálba, hogy mi is fog kelleni az adatbázis órához. Első körben a -1. lépés, amit így konkrétan nem tudok megmutatni, az az, hogy a BIOS-ba mindenki kapcsolja be lehetőség szerint a virtualizációt, anélkül egyáltalán nem fog működni. Szóval azon kívül erre a 4 dologra lehet szükség, a Git bash-re abban az esetben, ha valaki véletlenül a shell scripttel szeretne szórakozni, vagy másik verziókat is kipróbálni, meg ilyenek, de az erősen opcionális, majd kitérek rá, gondolom a videó leírásában. Szükségünk van ugye a Dockerre, feltelepíteni egyszerűen a VSLS verziót, van egy rész, amikor két opciót kell választani, abban lehetőleg a VSLS-et válasszuk. Azon kívül szükségünk van erre a Linux disztribúciónak az IP-ére, semmiképp se csomagoljuk ki. Azon kívül pedig van ez az Oracle Database mappa, ezt majd el fogom küldeni az összesnek az elérhetőségét szintén a leírásba. Az Oracle Database-en belül mindenhol van egyébként egy README file, tehát ha valaki nem akar engem hallgatni, akkor csak rajta. Ezen belül a single instance-et kell megtalálni. Van nekünk egy Dockerfiles nevű mappa, és azon belül van a 21.3.0. Ezt fogjuk használni, ezt használjuk az órán is, mert ebből van Express Edition, ami milliószor gyorsabban build-el, mint a többi. Szóval igen, és ebbe a mappába kell behelyezni ezt a Linux disztribúciót, amihez majd küldöm a linket. Az első buktató pont, egy két Dockerfile-t raktak ebbe a csodába, nekünk az XL kiterjesztési fog kelleni. És ezt nem is tudom pontosan, hogy megtalálja ez a build container image, amit alapvetően kéne használni, de valaki azt szeretné, akkor csak nyissa meg, és rajta van benne leírás. Na szóval, ha ez mind megvan, akkor a következő lépés, hogy bejutunk a Dockerbe, és Change Directory-val, CD-vel szépen végig zongorázzuk az egészet. Be kell jutni abba a mappába, ahova raktuk ezt az egészet. Ha meg vagyunk, akkor pedig elkezdhetjük buildelni az image-ünket. Ezt docker build parancsal lehet megtenni. Fontos, hogy adjunk neki egy taget, igazából bármilyen tag megadható. Én azért, hogy ugyanaz legyen a tagja, mint az iskolában, ezért ezt külön megadom, de egyébként teljesen mindegy. És egy "-f-fel pedig meg kell adnunk, hogy másik Dockerfile-t szeretnénk használni. Ez lesz nekünk a docker file.exe, és fontos, hogy utána egy szóközpontot rakjunk, mert már benne vagyunk ebbe a directoryba. Abban az esetben, ha még valaki nincs benne, akkor ide egy teljes megérési útvonalat kell megadni, és akkor el is kezd buildelni. Ez beletelik néhány percbe, addig vágok egy bal, itt is vagyunk, le is buildelt, van egy warning, de az egyáltalán nem számít, ez mindenkinél lesz. A következő parancs, amire szükségünk van, az a docker run, amivel egy konténert készíthetünk ebből az image-ből. Ennek adjunk meg egy nevet, teljesen opcionális, hogy micsoda. Később, ha debuggolni kell esetleg valamit, akkor
Ezt a nevet kell majd használni, de nem valószínű. Meg kell adni a portot, ahol azt adjuk meg, hogy az adott portja az Oracle-nek per konténernek az hogyan csatlakozzon a mi melyik portunkhoz, de mivel ez localhost és egyebek így nem fog különösen számítani, ezért használjuk ezt. Ez az alapértelmezet az Oracle-nél, de mindenkire rá van bízva, hogy változtatja. Ha esetleg valakinek olyan külön problémái vannak, hogy kevés a RAM, vagy ilyesmi, akkor érdemes rárakni egy plusz néhány filtert, hogy hogyan viselkedjen ez a konténer, ahhoz majd rakok egy linket a leírásba, és akkor ezután pedig meg lehet adni egyrésztről vagy a név plusz tag kombóját ennek a Docker image-nek, vagy meg lehet adni az image ID-ját, teljesen mindegy, hogy melyiket adjuk meg. Én most a name tag kombóval fogok próbálkozni. Ez teljesen ugyanaz, amit az előbb beírtunk. És akkor elkezd mindenfélét írogatni, ez jelenti azt, hogy elkezdi konfigurálni magát a konténert, aztán ha vége van, akkor újra jelentkezek. Nem kell aggódni, ezek a rengeteg üres mező, hogy adjunk meg jelszavat, meg ilyeneket, az mind önállóan működik. Ezen felül fontos kiemelni, hogy történhetnek ilyen VSL problémák, ahogy már megtapasztaltuk, az első lépés, hogy ilyenkor nézzük meg, hogy tényleg bekapcsoltuk-e a BIOS-ban a virtualizációt. A második lépés, hogy a PowerShell-be egy VSL update-et folytassunk le. Hát, ha az a probléma, és lehet olyan is, hogy nagyon-nagyon sok idő még elindul a Docker, ilyenkor célszerű megvárni, még dob egy hibát. Én azt vettem észre, hogy ilyenkor hibát fog dobni, de az is előfordult, hogy nagyon sok időn még elindítja az engine-t, ez értelemszerűen számítógéptől függ. Olyankor pedig a hiba üzenetben van egy olyan mező, hogy az adott VSL distrót recovereljük, akkor nyomjunk rá, és utána működni fog. Én első körben ezeket láttam, mint hiba, aztán a konténer létrehozása után visszatérek. Szóval vissza is tértünk. Papíron ugyanezt látja mindenki. Database is ready to use. Akkor jók vagyunk. Előfordulhat, hogy valami hiba történik, olyankor célszerű megpróbálni újra ranolni első körben. És itt fontos kiemelni, hogy egyébként magához a Dockerhez legalább 4 GB RAM kell, tehát ha valakinek ez a rész hiányzik, akkor arra kitalálunk valamit. Na szóval, mit is csinálunk tovább? Van ez a kis 3 pont, itt a konténerek menüben vagyunk, bal oldalt. Itt látható minden. Ha itt látjuk a portot, akkor már nagyon nem ronthattunk el semmit. És akkor van ez a Show Container Actions, és itt van egy Open in Terminal. Ez megnyitja magának a Dockernek a belső terminálját, és szükségünk van arra, hogy SQL plusszal csatlakozzunk a systemhez, system adminisztrátorként. Itt fog kérni egy jelszót, hogy csak egyszerűen üssünk egy entárt, és bent vagyunk. Na már most az első lépés, hogy belépünk a pluggable database-ünkbe, amit úgy tudunk megtenni, hogy alter session set container xe pdb csak sima pdb
egy és fontos idézőjelek közé tenni, és egy pontos veszőt rakni a végére. Kiírja, hogy Session Altered, akkor jó úton haladunk. Utána létre kell hoznunk a userünket, amit a create user parancsal tudunk megtenni. Itt adni kell egy felhasználó nevet, utána pedig identified by, és adni kell egy jelszót. Fontos, mivel ezt sokan órán is elhibázzák. A user után a valós user nevünk jön, az identified by, után pedig a rendes jelszavunk, tehát majd ezzel a kombinációval kell bejelentkeznünk, amikor hozzá szeretnénk csatlakozni a database-hez. És ha nyomunk egy Entert, akkor a user created szöveget fogja visszadobni, ha mindent jól csináltunk. Ezután már csak arra van szükségünk, hogy megadjuk a megfelelő jogosultságokat, amit a grant kulcs szóval lehet elérni. Meg kell adnunk a connectet, hogy hozzá csatlakozhassunk. Célszerű szisztemadminisztrátorrá vagy database adminisztrátorrá tenni magunkat, mindent tudjunk csinálni, és a resourcehoz is hozzá kell adnunk magunkat. Majd egy to utasítással hozzá csatlakozunk a saját felhasználónkhoz, ami az előző parancsban megadott felhasználó név alapján tehető meg. Ha a grant succeeded válasz jön vissza, akkor már nincs is több problémánk itt a Dockerben. Ez így mindig működni fog, mindig megjegyzi. Szimplán csak ezzel a stop gombbal majd leállítjuk, amikor nem szeretnénk használni, és ennyi is volt. Na már most akkor menjünk át a VS Code-ba, ahol ezt az Oracle SQL Developer extension-t kell letölteni. Nekem már le van töltve, szóval ezzel nem untatok senkit. Fontos, hogy ne ezt az Oracle Developer Tools töltsük le, hanem ezt a Oracle SQL Developer-t. Ez lesz a jó, és ezt fogjuk az órán is használni. Majd megkeressük ezt a 4 darab palacsinta, avagy henger per tartá ikont, egy play gombbal, vagy itt a 3 pontban van, vagy itt felsorolva. És akkor itt a connections-ok esetén nyitunk egy pluszt, és megadjuk a megfelelő információkat. A connection name az teljesen mindegy. Megadjuk azt a username-et, amit az előbb megadtunk, azzal a jelszóval, amit szintén az előbb megadtunk. Célszerű otthon bepipálni a safe passwordot, hogy ne kérje újra a bejelentkezést. Itt pedig csak szintén beírogatjuk azokat, amik ide vannak írva, tehát ide a hostnamehez a localhostot, a service namehez pedig azt, hogy xepdb1, és ha nyomunk egy tesztet, akkor néhány másodpercen belül ez a testpassed üzenet fog visszajönni, akkor mindent jól csináltunk. Ha azt írja, hogy a felhasználó név vagy jelszó az rossz, akkor célszerű visszamenni a Dockerbe és megnézni, hogy itt miket állítottunk be. Ha pedig a hostname-mel vagy a service name-mel van probléma, akkor azt az okozhatja, hogy vagy nem indítottuk el a Dockert, vagy leállítottuk, vagy az elején az Alter Session nem működött, ezért nem hoztunk létre ebben az XLPDB-ben egy saját usert, de ha ez mind megvan, akkor csak egy szimpla connectet kell nyomni, meg is jelenik majd itt bal oldalt ebben az SQL Developerben egy ilyen zöld konnektorjellel, és meg is tudjuk nézni, tudjuk is használni. És Isten, igazából ennyi is volt. Én pedig megköszönném a figyelmet. Ha esetleg bárkinek bármi problémája adódik útközben, akkor
keressen meg privátba, vagy írjon egy kommentet a videóra, hát ha másnak is ugyanaz a problémája. Igyekszem rá mi hamarabb válaszolni, aztán további szép napot mindenki.